Köszöntöm nézőinket, ez a Gyula TV híradója. Lássuk röviden mai híreinket. Elismerés diákoknak. Sikeres diákokat és tanáraikat köszöntötték a Városházán. Befejeződött a korszerűsítés. Felújították a Szanazugi Árvízvédelmi Központot. Az ostromra emlékeztek. Óránként adtak le lövéseket hagyományőrzők a Gyulai Várnál. Péntek este kezdenek. Ősbemutatóval kezdődik a Gyulai Várszínház 57. évada. Gyorshajtókat fotóztak. Két autós is majdnem 160-nal hajtott Gyula és Békés Csaba között. Gyula sikeres diákjait és felkészítő pedagógusaikat köszöntötték szerda délután a Városháza dísztermében. Az eseményen a hagyományokhoz híven átadták a Gyulai Primissima díjat, melyet idén az Erkel Ferenc gimnázium végzős tanulója Bittó Eszter vehetett át. Ez a nap híre. Mekkora érték számunkra és a város egész lakossága számára, hogy ennyi kiváló képességű diák tanul Gyulán. A 2019-20-as tanév kiváló diákjait és felkészítő tanáraikat köszöntötték szerda délután a Városháza dísztermében. Görgényi Ernő polgármester azt mondta, a családtagok, az iskolák, a pedagógusok és a város közvéleménye is okkal lehet büszke a Gyulán tanuló kiváló diákokra. Hozzátette, szívügyük, hogy a város nyilvánossága előtt is elismerjék azokat a fiatalokat, akik tanáraik szerint a legkiemelkedőbb teljesítményt nyújtották. Nagyra becsüljük és nagyra értékeljük azoknak a gyulai kiválóságoknak a teljesítményét, akik tanulmányi versenyeken kitűnő kiváló eredményeket érnek el. Nagyra becsüljük szüleiket, családjukat, akiknek az elkötelezett támogatása nélkül sokszor nem is lehet ilyen jó eredményeket elérni, és elismeréssel adózunk azoknak a pedagógusoknak, akik időt és energiát áldoznak a tehetséggondozás, sokszor nehéz, de ugyanakkor hálás feladatára. Az idei évben a Gyulai Primissima díjat Bittó Eszter, az Erkel Ferenc gimnázium végzős tanulója vehette át. 4 éven át kitűnő bizonyítvánnyal, nevelőtestületi dicsérettel zárt minden tanévet. Angol nyelvből felsőfokú nyelvvizsgát csinált, és előrehozott érettségit tett. Olasz nyelvből középfokú nyelvvizsgával rendelkezik. Kimagasló teljesítményéért 2 tanévben Bai ösztöndíjat kapott. A gimnáziumi évei során arra a legbüszkébb, hogy a kémia OKT évén bekerült a 2. fordulóba. Érdekelt is az, hogy azt, amiket az iskolában leadtak, én főleg rábeállítottságú vagyok, a kémiát, biológiát nagyon szerettem, és hát mindig tanultam is, hogy kitűnő legyek. A kiváló diákok nevét évről évre megörökítik a Városi Dicsőségkönyvben, amelyet a könyvtárban őriznek meg az utókor számára. A napokban befejeződött a Szanazugi Árvízvédelmi Központ felújítása. Az anyagi forrásokat egy határon átnyúló pályázat révén finanszírozták. A projekt másik részeként megújul a Tulkai zsilip, mely jelentős szerepet játszik Nagyszalonta és Sarkad vízigényének biztosításában. Ezek a felvételek még 2019. decemberében készültek, ekkor már javában zajlottak a munkálatok a Szanazugi Árvízvédelmi Központnál. Az épület és a határ túloldalán lévő Tulkai zsilip korszerűsítésére a Gyulai és a Nagyváradi vízügyi igazgatóság közösen nyert pályázati forrásokat közel 2 millió euró, vagyis mintegy 700 millió forint értékben. A határ innenső oldalán már befejeződött a kivitelezés. A védelmi központ az 1959-ben épült, és nagyon sok tekintetben már elavult, elhasználódott volt, ezért mindenképpen szükség volt a rekonstrukciójára, illetve ugyanígy a nagyváradi székelyű körösök vízügyi igazgatóság is kijelölte azt a műtárgyat, amelyet belerakott ebbe az IKER projektbe, az pedig a Tulkai zsilip, ami a felfogó csatorna és a Kölesér a találkozásában van, és a Kölesíren adhat le a zsilip segítségével friss vizet a felfogó csatornából a vízügy, ellátva ezzel Nagyszalonta és Sarkad városoknak a vízfrissítését. Az árvízvédelmi központoknak a rendkívüli események alkalmával folytatott védekezésnél van igazán fontos szerepük. Ide érkeznek az őrszolgálat után észlelt adatok, és a jelentések a védműveken tapasztalt káros jelenségekről.
Itt történik a védekezés területi irányítása, és itt szállásolják el a védekezésben résztvevőket. A szanazugi épület beázott, korszerűtlen volt, nyílászárói burkolatai, vizes blokja, fűtési rendszere elhasználódott. Ennek a központnak kettős funkciója van, elsődleges funkciója, a árvízvédekezéskor egy védelmi központként funkcionál. Itt elhelyezhetők nagyobb védekezés esetén azok a műszaki irányítók, segítséget nyújtó kollégát, akik erre a védelmi szakaszra vannak beosztva árvízvédekezésre. Másodszorban pedig hivatalos és nem hivatalos igazgatósági rendezvényeknek ad otthont. A szanazugi árvízvédelmi központ immár magasabb színvonalon töltheti be eddigi és tervezett új funkcióját. Méltó színtere lehet jövőbeli magyar-román vízügyi tárgyalásoknak, bizottsági üléseknek is. A román oldalon a Tulkai Zsilippel kapcsolatban a közbeszerzési eljárások nem várt elhúzódása miatt jelenleg a műtárgyak építése zajlik, ott a befejezés évvégére várható. 1566. július 2-án kezdődött meg a gyulai vár török ostroma. Csütörtökön ennek emlékére óránként adtak le lövéseket. Lövéshez készül! Serpenyőt nyit! Lövés! 1566-ban július 2-án kezdődött meg a gyulai vár török ostroma. Szabó Árpád hagyományőr ennek emlékére óránként adott le lövéseket csütörtökön a várfalról. Ehhez a 16. század második felében használt hajdúpuska korhű másolatát választotta. Ilyen stílusú fegyvereket használtak a várvédők a várostrom idején. Ez még ugye a korszak összes többi tűzfegyveréhez hasonlóan egy lövető előtöltős változat. Lőporttöltet, folytás, lövedék, illetve egy második zárófolytás, ami még a lövedéket is rögzíti. Ezek kerülnek bele egymás után, puskavesszővel letömve, és a legvégén serpenyő fölporzást követően kanócos változat, ugye az izókanócot a sárkányjal húzzák bele a serpenyőbe, és így indítják a lövést. Az óránként leadott lövésekkel arra emlékeztek, hogy a gyulai vár védői a 15-szörös túlerő ellenében is sokáig hely tudtak állni. Néhány évvel ezelőtt kezdték el ezt a hagyományt, amivel szeretnének méltóképpen emlékezni az 1566-os ostromról. Tesszük ezt azért, egyfelől természetesen emlékezzünk a több mint 450 évvel ezelőtt történt eseményekre, és tisztelegjünk azok előtt, akik adott esetben az életüket adták a vár és a környék, az ország védelméért. És hát ha a napjainkra gondolunk, akkor nem kevésbé fontos szempont az sem, hogy az ideérkező turistákat igyekszünk minél inkább kiszolgálni, minél több élménnyel hazaengedni innen őket, és hát ebben egy ilyen látványos, hangos esemény mindenféleképpen jó szolgálatot tehet. A gyulai vár nyitvatartási ideje alatt az óránként elhangzó lövés mellett Szabó Árpád folyamatos fegyverbemutatóval várta a látogatókat. Péntek este nyitják meg a gyulai várszínház 57. nyári évadát. Az eseményen többek között átadják a 2019-es évad nívódíjait, majd Acsai Roland Farkasok című drámájának ősbemutatóját tekinthetik meg az érdeklődők. Pénteken veszi kezdetét a gyulai várszínház 57. nyári évada. Ahogy a korábbi években, úgy idén is ünnepélyes keretek között nyitják meg az összművészeti fesztivált. Az eseményen átadják a 2019-es évad nívódíjait, árulta el Elek Tibor, a teátrum igazgatója. A gyulai várszínház társadalmi és művészeti tanácsadó testülete tavaly augusztusban az évad végeztével tett javaslatokat azokra a személyekre, akik valamilyen formában kiemelkedőt alkottak. Így a díjazott három személy ifjabb Vidnyánszky Attila, aki a Vízkeresztbe amúgy mindegy című Shakespeare előadást rendezte meg. Barta Ágnes és Barta Boróka színészi játékának köszönheti az elismerést. Barta Ágnest a Stalker csoport több előadásában is láthatta a közönség. Barta Boróka pedig a Karádi zárkájában formálta meg a címszereplő Karádi Katalint. Ugye Vidnyánszky Attila a Stalker csoporttal itt megrendezte tavaly a Vízkereszt, hogy amit akartok, Shakespeare darabot, ezért a rendezését kapta, de hát ugye ő neki több évre visszanyúló kapcsolata van a gyulai várszínházzal, egy kicsit talán ez is benne volt a díjban. Barta Boróka a Karádi zárkája című darabban nyújtott nagyon emlékezeteset, és a Barta Ágnes pedig két bemutatónkban is kiváló színművészi teljesítményt nyújtott.
A megnyitót követően Acsai Roland Farkasok című előadásának ősbemutatójával veszi kezdetét az évad. Elek Tibor elárulta, a darab számos aktuális kérdést vet fel, fő témája az újrakezdés, újraindulás és a létbizonytalanság. Különleges, mert nagyon illik ehhez a mostani helyzethez, a vírusválság utáni újrakezdés, a nyitás egy kicsit jelképesen a darab is egy hasonló helyzetről szól, egy világvége utáni állapot, amikor nem pusztult el minden, például megmaradt egy emberpár, akik megpróbálják újra teremteni maguk körülött a világot. Ilyen értelemben egy kicsit az ember tragédiájának egy mai újszerű kétszereplős értelmezéseként is fölfogható, egy generációs kérdésként is. Az előadásra vészesen fogynak a jegyek, aki azonban nem szeretne lemaradni az ősbemutatóról, online is megválthatja jegyét. Két autós is több mint 150-nel közlekedett a 44-es főút Békéscsaba és Gyula közötti szakaszán. A rendőrség ismét felhívja a figyelmet arra, hogy a gyorshajtás Békés megyében is évek óta a vezető baleseti okok között van. Két autós is 150-nél gyorsabban hajtott el a rendőrség sebességmérő műszere előtt július 1-én Békéscsaba és Gyula között. Az egyik személygépkocsi sebessége 156, míg a másiké 157 km/h volt, amikor a Trafipax felvételt készített róluk. A gyorshajtás Békés megyében is évek óta a vezető baleseti okok között van. A rendőrség kéri a járművezetőket, hogy aki nehezen viseli a meleget, ebben az időszakban lehetőleg ne üljön volán mögé. A nagy melegben gyengül a koncentráció képesség, a hőség tompává, figyelmetlenné tesz. A balesetek megelőzése érdekében a legjobb prevenció minden esetben a közlekedési szabályok betartása. Szerdán Békéscsaba adott otthont az országos KKV konzultáció következő állomásának. Rövid hírek következnek. A gazdaságfejlesztési források tervezéséről tanácskoztak szerdán Békéscsabán. A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara az Innovációs és Technológiai Minisztériummal együttműködve a területi kamarák bevonásával országos KKV konzultációt szervezett. Az esemény célja az, hogy a hazai kis- és középvállalkozói szektor képviselőivel olyan személyes egyeztetésre kerülhessen sor, ahol a szakpolitika első kézből ismerheti meg a vállalati igényeket, ezzel is segítve a 2021-27-es EU-s gazdaságfejlesztési források megtervezését. György László az Innovációs és Technológiai Minisztérium gazdaságstratégiáért és szabályozásáért felelős államtitkára kiemelte, a gazdaságvédelmi akciótervnek köszönhetően országosan 188 ezer munkahelyet védett meg a kormány 31 milliárd forintnyi támogatással. Békés megyében 95%-ban mikro, kis és középvállalkozások vették igénybe a program nyújtotta segítséget. Ennek köszönhetően 844 millió forintból 5512 ember állását sikerült megmenteni. Ehhez hozzájárul az is, hogy a nemzetközi felmérések alapján a koronavírus elleni védekezésben az ország az Európai Unió tagállamaihoz viszonyítva a negyedik legsikeresebb helyen szerepel. Ennek jövőbeli vonzata lehet a gazdaság fellendülése. Hozzátette, a felnőtt képzési rendszer átalakulásával a kormány még szélesebb körben tudja támogatni a képzésben résztvevőket. További cél a mikro, kis és középvállalkozásoknak kiért GINOP pályázatok átfutási idejének gyorsítása. Az új nemzedék elnevezésű EU-s csomag révén pedig a következő 3 év folyamán eddig soha nem látott fejlesztési összegek érkeznek Magyarországra, emelte ki György László államtitkár. Ezek mellett fontos a Békéshez hasonló felzárkóztatni kívánt megyék többlet támogatása is. A magyar gazdaság sikeréhez szükséges az exportkereslet és versenyképes hazai kínálat biztosítása. Így a rendezvényen szó esett a Románia és Magyarország közötti kapcsolat erősítéséről is, mely szintén hozzájárulhat Békés megye gazdasági felzárkóztatásához. Július 1-e minden évben a magyar egészségügy ünnepe. Ezen a napon született Semmelweis Ignác, akit az anyák megmentőjeként ismernek. A megyei kórház ünnepségét követően a gyulai önkormányzat szintén ehhez a naphoz kapcsolódóan köszöntötte az egészségügyi dolgozókat a Városháza dísztermében, ezúttal azonban szűk körben. Kedd délután 3 gyulai egészségügyi dolgozót tüntettek ki a Városháza dísztermében.
Libor János díjat vehetett át Olasz Mária. A házi orvos bevallása szerint 12 éves korában kapott meghívást. Ekkor érezte először, hogy gyógyítania kell. Libor János díjban részesült Fehér László házi orvos, aki egyben az Egészséges Városért Közalapítvány kuratóriumi tagja. Alapítványi munkája során számos prevenciós rendezvényt szervezett meg a városban sikeresen. Szabó Melinda Anna körzeti ápoló szintén Libor János díjat vehetett át kedden a Városházán. Hivatástudatának erősségét bizonyítja, hogy a város összes praxisának ápolója közül egyedüliként vesz részt a központi háziorvosi ügyelet munkájában. Az ünnepségen a veszélyhelyzet idejére is visszatekintettek a jelenlévők, felhívva a figyelmet a gyulai alapellátás dolgozóinak áldozatos munkájára. Tényleg nehéz helyzetbe kerültünk, hiszen a bevételeink nagyon fontosak számunkra. A béreket ugye ebből tudjuk fizetni. A több héten át tartó veszélyhelyzet idején folyó munkát is értékelte az Erkel Ferenc Kulturális Központ ügyvezetője, Fekete Dombi Ildikó 3 téma című műsorunkban. A kényszerű zárvatartás ideje alatt az ágazat sok más szereplőjéhez hasonlóan a Kulturális Központ bevétele is lenullázódott. Ez az időszak azonban olyan teendőkre adott lehetőséget, mint például a gyulai vár kiállítótereinek tisztítási meszelése, melyre legutóbb 2005-ben került sor. A munka tehát ez idő alatt sem állt meg, minden dolgozóra komoly feladat hárult. A nyári szezonban különleges programkínálattal készülnek az Almási kastélyban. Pénteken és szombaton a garantált programok között este 7:30-tól a Kastély Gyertyafényben címmel fedezhetik fel az épületet az érdeklődők. A rendhagyó tárlatvezetés alatt számtalan témát érintenek a múzeum dolgozói, ez idő alatt pedig egy friss időt is elfogyaszthatnak a látogatók. Ezen kívül gasztronómiai különlegességeket kóstolhatnak, sütemény mellett gyulai kolbász kínálnak majd, valamint házi sajt is lesz. Emellé az igazi ínyencek egy pohár bort vagy egy gyulai pálinkát is megkóstolhatnak. Az egyben kulturális és gasztronómiai csemegének mondható programra az adott napokon 15 óráig lehet regisztrálni. Túl vagyunk egy kritikus időszakon. Pozitívnak értékelte az elmúlt 3 hónapban a Gyula TV műsorában Fontos vagy nekünk címen futó projektet Tarné Kondacs Katalin, az Esthajnal Alapítvány elnöke. A szakember elmondta, a járványhelyzet alatt azoknak próbáltak meg segítséget nyújtani, akik nehéz helyzetbe kerültek. Tanácsokkal, ötletekkel látták el a mozogni vágyókat, és próbáltak kedvet csinálni az egészséges táplálkozáshoz. A legfontosabb talán mégis az volt, hogy a veszélyhelyzetben lelki támogatást, tanácsokat adtak az embereknek. Az alapítvány a veszélyhelyzet lezárása után is folytatja ebbéli tevékenységét, csak immár nem a járványhelyzet irányítja a tematikát. A közeljövőben kisebb csoportoknak szeretnének előadásokat tartani, de ezek is várhatóan az online térben zajlanak. Tarné Kondacs Katalin elmondta, amit 3 hónapja vállaltak, azt teljesíteni tudták, és pozitív visszajelzéseket kaptak a lakosságtól. Aratják a gabonát. Újra kinyit a Csabai mozi. Lapszemle következik. Újra kinyit a Csabai mozi. A Békés Csabai Center mozi szerdán közösségi oldalán osztotta meg a hírt, mely szerint csütörtöktől újra fogadják látogatóikat, írta a Beol. A mozi munkatársai a bejegyzésben külön kiemelik, hogy szigorú óvintézkedéseknek tesznek eleget az újranyitást követően. Aratják a gabonát. Az őszi árpa aratásával kezdetét vette az egyik legnagyobb és legjelentősebb mezőgazdasági munka. Az Orosz Káfé azt írta, a gazdák a betakarítottnál gyengébb termésre számítottak. Baba csomagokat adott át a Caritas az 1000 éves határnál. A vajdasági múzsia után ezúttal Gyimesbükkön olyan családokat támogatott a segélyszervezet, akik magyarnak nevelik gyermeküket, írta a Magyar Kurír. A babacsomag többek között pelenkát, csecsemőruhát, babaápolási szereket tartalmaz. Megjelentek a pásztormadarak a Délalföldön. A pásztormadár költései között olykor évtizedek telnek el, írta a kmnp.hu. Amikor tömegesen megjelenik költésre, az sok esetben a sáskajárás különböző mennyiségi formáival is találkozik. Jelentős csapadék érkezhet még pénteken, szombaton viszont már szárazabb idő lehet. A jövő héten folytatódik a nyári meleg, de kevesebb esővel. Pénteken még előfordulhat nagyobb mennyiségű csapadék. A hőmérséklet az éjszakai 19 fokról, napközben 29 fokig emelkedik. Szombaton már kevesebb lesz az eső, sokat süt majd a nap. A hőmérséklet 20 és 31 fok között változik.
Lássuk még egyszer mai híreinket. Elismerés diákoknak. Sikeres diákokat és tanáraikat köszöntötték a Városházán. Befejeződött a korszerűsítés. Felújították a Szanazugi Árvízvédelmi Központot. Az ostromra emlékeztek. Óránként adtak le lövéseket hagyományőrzők a Gyulai Várnál. Péntek este kezdenek. Ősbemutatóval kezdődik a Gyulai Várszínház 57. évada. Gyorshajtókat fotóztak. Két autós is majdnem 160-nal hajtott Gyula és Békés Csaba között. A Gyula TV híradóját látták. Nézzék híreinket, videóinkat a Facebookon, a YouTube-on és a gyulatelevízió.hu oldalon is. További jó tévézést kívánunk, köszönjük figyelmüket!